Másodikként pedig a kiváló evangélikus költőnek, Vörös Sándornak a Hajnal Nóta című versét, melyet Farkas Ferenc zenésített meg. Ez lesz a második számunk. A harmadik nekünk is egy gospel, mert nem titkolt célja az énekkarunknak, hogy a gospel irányába is nyitni szeretnénk. Az Amazing Grace kezdetű éneket fogjuk elénekelni a szerkísérettel, majd pedig, ahogy ezt egy lendületes evangélikus ifjúsági közösségtől várni lehet, az evangélikus ifjúsági énekek közül kettőt hoztunk, a Keresztfánál kezdetőt, és végül Indulj szép égi szekér. Remélem, hogy a mi indulásunk is nagyon szép lesz, és azon kívül, hogy megköszönöm a diákoknak és a közénk nagy lelkesedre állt tanároknak és a munkáját, mindenképpen meg kell említenem Ábrahám Margit kolléganőnket, aki ennek a kórusnak a szervezését és az indítását nagy lelkesedéssel kezdte. Egy sajnálatos és nagyon súlyos betegség következtében most nincs közöttünk. Érte is énekeljük. Bocsánat, vezényelünk a család. Yeah.